Akkor percben. Első. Akkor. Nos, lébe vagyok, indulok a Kardunla fele. Mint látható, elég hosszú sort kellett állnom benzinért. Úgyhogy sokan mennek arra ma. Na, a helyzet az, hogy nagyon kíváncsiak, ha fel tudok eljutni a karburátoros motorommal, de meglássuk. És a másik dolog az, hogy mint látható a tükörbe, újra hordom a mellényt. Maruzsán barátom kérdezte Facebookon egy képen, hogy mi a helyzet. A helyzet az, hogy Iránban és Pakisztánban nem nagyon akartam felhívni magamra a figyelmet, és felesleges kérdésekre válaszolgatni. Ezért nem hordtam. Ja, persze a melegért is. Hát 40 fokba nem valami kellemes plusz ruhát hordani. De most már hűvösebb van, és itt Indiában nem érdekel senkit sem, gondolom. Na, benzin van, kaja van, víz van. Irány a Kardunla. Rock and roll. Megcsináltam! Nos, felérkeztem a Kardunlára, találkoztam egy rohan csávóval, Temesvárról, Adriánnal. Amantamét, Adrián? Adrián, di unde? Timișoara? Din Timișoara. Ilyen dolgot, amit el akartam mondani, tehát ez egy mérföldkő nekem az út során, több okból is. Az első az, hogy ma 17-e, és pont 17-én indultam el, tehát 3 hónapja vagyok úton. A második az, hogy ezt a Kardunlát mindenképpen el akartam érni. Nem voltam biztos benne, fel tudok jönni, de sikerült, úgyhogy rock and roll. És harmadik, amit a tegnap reggel láttam, amikor megosztottam az utolsó videót, 16-án, az ételmérgezéses videómat, akkor láttam, hogy közeledek az 1000 subscriberhez, 989 vagy valami ilyesmi feliratkozón volt. Most valószínűleg elértem az 1000-et, nem tudom még, de lehet igen, lehet nem, ha nem, akkor holnap biztos elérem. Úgyhogy ez a Kardunla, a világ teteje, azt mondják, viszont van ennél magasabb is, magasabb átjáró is, viszont nincs nyitva a turisták számára, de azért megpróbálom, mert útba esik. És most megyek a Nubra folyó felé, a Nubra völgy felé, úgyhogy rock and roll, irány a Nubra völgy. Nubra folyó és a Nubra völgy. Rock and roll!
a következő helyzet. Egyetlen benzinkút, ez. És nincs benzin, úgyhogy vissza kell jöjjek ma 6 órakor, kapjak benzint, és utána vágódok vissza a hotel. Most a Nubra-völgyben vagyok, a homokgyűrűknél, és a mögöttem láthatók 2 pupu tevéket most turistáltalánosan használják, viszont ezeket az állatokat a mongol inváziókor pár száz évvel ezelőtt hozták a mongolok, és mikor visszavonultak, akkor itt fejtették őket. Az emberek, a helyiek elkezdték őket tenyészteni, és most profitábil üzlet. Na, nem fogok tevegelni, mert nem nagyon vonz az ilyesmi. Megnéztem őket, és megyek vissza a benzinkúthoz, mivel egyszer már voltam ott, és nem volt benzin. Tervem az ott, hogy elmegyek Turtukig, de nem volt benzin, nem lett volna elég, úgyhogy becsekkoltam egy guest house-ba, itt Hundárba, és utána most megyek megint, lássam, hogy van-e benzin, mert holnap a Pangongtól szeretnék menni, és Pangongtól vissza Lébe, ami azt jelenti, hogy körülbelül 400 néhány kilométer, és nincs elég benzinem ahhoz. Na, úgyhogy van nálam 4 flakon, 8 liter összesen, azokat is megtöltöm, és remélem elég lesz. Na pá! Benzinkútnál vagyok, ott a benzinkút mögöttem. Az a helyzet, hogy nincs benzin. Mikor átmentem, egyszer megálltam, mondták, hogy jöjjek vissza 6-kor. 7 óra van már. Visszaértem a guest house-hoz, benzin nem volt, holnap reggel próbálom újra. Következő helyzet. Átjöttem a Cardunál mindenféle, és úgy érzem, nem mondtam elég információt a helyről, mit is csinálok itt, ez az úgy, hogy van egy térképem, és elmagyarázom, hogy mi, hogy van, és mi mekkora. Na, kezdjünk is neki. Tehát, itt a térkép, lássuk, befókuszál. Itt a térkép, igaz? Ott van ott van Lé, honnan indultam el ma, és fel akartam menni Turtukba, oda, csak az a helyzet, hogy nem volt benzin, úgyhogy megálltam Hundárba, itt. Na, holnap már nem fogok felmenni Turtukba, mert túl késő lesz, és lejár az engedélyem, úgyhogy holnap végigjövök itt a folyó mentén, le egészen ide a Pangong folyóhoz, tóhoz. Na már most. Utána vissza Lébe, és Léből le egészen ide a Tso Moriri Lake-hez. Na, ez a terv, de a helyzet az, hogy átmentem a Cardunlán, és nem mondtam, milyen magas. Ez a térkép szerint a Cardunlá 5602 méter magas, de nem annyi. Megmutatom. Tehát a Cardunlá pontosan 5359 magas a Maps.me szerint, és a legmagasabb motorával route az a Marcemik-lá, vagy Mercemik. Yeah. Igen, Marcemik-lá, ami a Pangongtól pontosan 30 km-re van, és 5681 méter magas. A helyzet az, hogy azt nem fogom tudni megnézni, megpróbálom, de az a helyzet, hogy közel a kínai határhoz, és az le van zárva a közösség előtt, se indiai, se kasmíri, se idegen nem mehet oda, spéci engedély nélkül, ami nekem nincs. Na, mit mondhatnék még? Ladakh régió. Amúgy ez a Ladakh régió tibeti fennsíkon, ha nem tévedek. A Nubra folyó is.
és úgy nevezik, hogy The Land of High Passes, tehát magas hágók földje. És ami azt illeti, mikor lemegyek Léből a Comorri tóhoz, akkor több 4900 méter feletti hágon fogok átmenni. És mikor lemegyek Pangong folyótól vissza Lébe, akkor még átmegyek a Changla Passon, ami 5360 méter magas. Tehát csak egy pár méterrel alacsonyabb, mint a Kardunga. Na, a motor hogy viselkedett? Felfelé. Feljutottam, az a lényeg. Viszont az legutolsó 300 méter szintű különbséget egyessel tudtam csak végigcsinálni. Addig még ment kettes is, de belesegített a forgalom is, és az is, hogy offroad volt. Lehet, hogy ha aszfalt lett volna végig, akkor simán tudtam menni kettessel is. Na de, megcsináltam, az a lényeg. Nagyon, nagyon büszke vagyok rá, hogy sikerült. Na, erről ennyit. Holnap jelentkezik a benzinkútnál, 6 órakor indulok innen, 6:30-kor ott kéne legyek a benzinkútnál legalább megtankolva. Másik dolog, innen Hundártól egészen Pangongig és Pangongtól egész Léig nincs benzinkút. És kb. 450 km, ha nem tévedek. Úgyhogy az én tartályomnak a kapacitása nem elég. Ezért fel vagyok készülve. De egy darab 2 literes flakon megtöltöm, és biztos elég lesz. Na, erről ennyit, találkozunk reggel, rock and roll. Pá!